előző rész tartalmából. Annyira a kezed, mit csinálsz a lábad között? Mi ez a nagy, szőrös, ráncos, puha golyó? Ja, jó, akkor... Mi a faszom? Dobd már ki! Oké. El kell készülődnöm erre a randira. Nem is tudom, szerintem ez a lány egy kurva. Na, meg is jöttem. Ó, szia! Ó, szia! Gyere, menjünk be! Там таскили, я еле-еле, Женя шевелит, ага, финики гели-гели, тут вас в деле, понял, не канители, классик, 9 тонировка, ночь север, там таскили. Kora reggel. Kicsim, gyere, kelljünk. Menj, először öltözzek át én is, menjek dolgozni. Választok magamnak már egy jó kis ruhát, Louis Vuittont, meg ilyeneket, és meg is dolgozni. Melyik iskolában? Iskolás? Ja, igaz, te egyetemre jársz, na bocsi. Na szia, megyek dolgozni, kicsim. Oké, menjünk. Szia. Cső. Szia. Cső. Hol jár meg? Hónapra. Igen. Nem szóltam. Ugyanis hasonlót szóltam. Remélem nem vesz magának autókat, meg ilyeneket a pénzemből. A mamám nyugdíjából élek. Aztán meg elszedi büdös ringyó. Hónap kicsapom, ha ilyen nagy képű lesz. Belemártom a kést. Hogy rohadjon meg a pecke. Ó, de jó, Adidas szépen. Megyek is. Adidas ruhákat vett. Hallom a mikrofonon, amit csippeltettem belé. Ja, de most elkértem a megyem összes pénzét. Mi a faszom? Itt egy iPhone. Megveszem én ezt is magamnak. Ezt is magamnak. Egy laptopot is. A puját most csak kiveszek, elcserélem egy MacBook-kal. Ide is leülök, megvárom, még vége lesz a napnak. Istenem, de szar fog orvosnak lenni. Minden nap jönnek a büdös szájú cigányok, azt hiszem. Na végre vége ennek a gyászos kereszt napnak, és go hazafele. Vagyis hát most hívott a főnök, hogy hazamehetek. Lányok, le kell rakjam a telefont. Jön. Halló, kicsim. Halló? Most megyek haza, várj, telefont vegyem elő a zsebemből. Most értem. Vettem neked egy kocsit. Milyen kocsit? De te nem is voltál iskolában. Nem? De voltam. Hamarabb jöttem haza. Jó, miattad hazajöttem, készítettem neked vacsorát. De nem lesz az asztalon kaja, az álladat felkötöm. Megettem. Hogy a belegyukadjon ki, te száraz kur... Mi van nálad? Már semmi. A mama nyugdíjából ilyeneket vettél te? Nem. Szájba csapott fehér kurva. Hát én fiú vagyok. Ez a paróka. Mi? Aga. Igen. Hát... A húsod ruhadjon meg, te fasz a húsárral! Amúgy de megyek el, amikor még van megbukkod. Van megbukkod, ki van rád a rendőröket, rám kezdi. Szájba csapott De én szeretlek! Olyan száraz a faszod, mint a Szahara, te büdös kutya. Átíratottam a nevedben a házat az én nevemre. Írattattad? De az agyarat kilövöm. Az agyarat kilövöm. Kilövöm az agyarat? Igen. Meghalsz. Végre. És most belerakom a Szóval tűnt. Mi a geci? Ez élő halott. Minden elköltözök. Egy kibaszott évvel később. Na Istenem, furcsa itt lenni ebben a városban. Itt derült ki, hogy az előző csajom, idézőjelben, fiú. Igen. Ezek után nagy tróma ért engem, de átvészeltem valahogy.
Hát, azután vettem itt ebben a városban megint egy házat. Családi okok miatt vissza kellett költöznöm. És itt kezdődött a sztori. Nagyon sok minden történt. 9 évben. Sztori. Nézzétek. Meg kell vennem ezt a házat. Nem bírom másik városba. És a szüleim meghaltak, szóval nem fogom bírni egyedül, szóval inkább visszaköltözök. Ez jó kis ház. Most... Mivel itt hagyott a barátom. Egy éve. Már fiú vagyok. Jaj, Istenem. De én akkor is fogom viselni a női kísérletemet, és fogom magamra máspali. Most elmegyek a buliba, egy almával. Elmennek a buliba. A következő részben folytassuk. Lájkolj és iratkozz fel a folytatásért.